Ebben a téglában tulajdonképpen minden forma benne van. Ívet lehet rakni vele, függőleges lehet vele rakni, vízszintes, mindent, járdát, lépcsőt. Úgyhogy egy hihetetlen dekoratív dolog, ami kijön belőle. Tizedik generáció vagyunk itt Szekszáron, az öcsémmel, Zoltánnal. Egy Mihály Heimann nevezetű volt az első tulajdonképpen sváb, aki bejött Magyarországra. Földműveléssel foglalkoztak, állattartással, szőlőműveléssel. Tehát a paraszti világ folytatódott itt. Mert ez az az osztály, amelyik a gyerekeit még megtanítja otthon, az összes műveletre, ami kell az élethez neki. Maga az iskola az országban úgy hallomásból elég kemény volt a többihez képest. A pécsi, Pollák Mihály, később átvette a nevét a főiskola. Hát megtanultunk én szerintem mindent, amit a 4 év alatt meg lehetett. Most az iskola után akkor jött az állami építőipari vállalat, akkor elvittek katonának, ugye ez még 2 éves volt, utána a tanácsépítőnél voltam, azt úgy hívták, hogy Totév. Hát a rendszerváltás után volt alkalmam, aztán még lehetőségem, akkor kimentem Németországba dolgozni. Ott 3 évet voltam. Hát megmondom őszintén, az megint kitett egy iskolát. Az ember sok mindent ott megtanul. Hát így indultunk el. Az öcsémnek, mikor megcsináltuk az első pincét, ezt a kupolát, ezt tulajdonképpen az öregapámnak a pincét akartuk tulajdonképpen feltámasztani, visszahozni. Ő neki volt egy nagy léptékű pincéje, mivel ezt a úgynevezett átkosba misunkkal feltöltötték, mert tulajdonképpen az volt a nótájuk, hogy a múltat végképp eltörölni, hát ez sikerült. Visszahoztuk ezt, hát ami majdnem elveszett, ugye, összvisz 4-en voltunk. Ezt úgy kezdtünk. Megtartja szépen, ki lehet bontani. Na most a pincénél, amikor elmesélték a régi emberek, régi köművesek, nincs alap. Tehát jobbról-balról esetleg 2 téglasorra vagyunk lejjebb, attól a föld szinttől, ami tulajdonképpen a dolgozó szint. Nem kell alap, mert ugye nincs fagyhatárát, mert ha már ott lent fagy, akkor már rég baj van. 2 sor tégláról indul a pince, egy ilyen, tulajdonképpen egy 360-as pince, azt a 12-es tégla elviszi. Tehát nem kell 25-ös falat rakni, 12-t körbe elviszi. Annyi a lényege, hogy én nekem jobbról, balról a kifúrt pincét teljesen hozzá simuljuk. Hát érdekességképpen még azt el kéne mondani, hogy amikor elindultak ezek a pincék, ugye Donga pincét azt csinált mindenki itt Szekszáron, de valószínű itt az esztétika miatt lett egy ilyen ugrás, hogy elkezdtek minket keresni, pedig csak egy kupolát csináltunk mindenkinek. Így kezdtek el azt, hogy csináltunk termeket. Tehát, hogy ne hosszan menjünk be egy hegyre, hanem akkor ugyanezt a négyzetmétert, ami kell a tulajdonosnak, azt megcsináltuk egy teremben. Ugye a régi hagyomány az volt Szekszáron, hogy fúrtuk és megraktuk a pincét. Öregapámék, apámék elmondták, hogy így megvan a pincének egy bizonyos páratartalom, meg lélegzik a pince. Közben annyi munka volt, hogy itt nem lehetett kísérletezgetni, itt rohanni körültelőre. Kismedő téglából építkeztünk először, újból. Most hozzátartozik az, hogy megfigyeltük a új téglánál azért jöttek problémák. Megkapta a nedvességet, megkapta a nyomást, volt mikor kilökte az elejét, vagy mintha megrostásodott volna, annyira szétment az új tégla.
A bontott téglánál meg ilyet nem tapasztaltunk. Tehát ahol mi bontott téglát alkalmaztunk, az még a mai napig nincsen probléma vele. Tehát annyira megtetszett a bontott tégla, meg hál' Isten másoknak is, hogy utána már nem is kértek új téglából pincéket. Utána, amerre jártunk, onnan szereztük be a téglákat. Megmondom őszintén, féltem tőle, mert a bontásokból, úgy láttam, nem igazán egyformák a téglák. Hát gondoltam, hogy ez egy eléggé hullámos dolog lesz. Ezt ugye többen is meglátták, és így indult el a bontott tégla románca. Egy kivitelezés ugye az álmodozásnál kezdődik. Mit szeretnénk, milyen kivitelezési módban szeretnénk. Ez mi kell? Egy jó megrendelő, aki mer tágabban látni, egy jó tervező, meg mi, akik tanácsot adnak. Tehát mi az alaprajzokat elkészítjük, az alapötleteket megadjuk, de azért, amikor a kivitelezés már megy, és a tulajdonos engedi, nem szerkezeti, de esztétikai javítások, esztétikai díszítések mindig alakulnak ki folyamatban. 7. kora óta dolgozik már mellettünk. Hihetetlen kedve jött már az első nyári szünetbe, hogy megtudja, hány kilós egy tégla, és utána elvégezte az építőipari technikum, vagy szakközépiskolát, utána a főiskolát, és most ő vezeti a pinceépítést és a szaképítését is. Mit szeretnénk elérni ezzel? Rekordokat dönteni. Tehát kupolából fesztávokat növelni, eddig a legnagyobb kupolánk közel 14-15 méter átmérőjű. Ez csak tégla, mivel mi a téglát szeretjük. Szeretném megtanulni a fecskefalkas rakási módot. Hát nehéz megtanulni azért egy könyvből egy szakmát, egy olyan szakmát, amit neked kivitelezni kell, és nem megmutatnak. Csak egy kupolát csináltunk mindenkinek, ahova tulajdonképpen lemehetett egy 10-15 ember egy kerekasztalnál, egy gyönyörű térben, sőt, egy nagyon akusztikus térben, mert a kupola, ez a félgömb visszaadja a magyar nótát, főleg a szexádit. Itten gyönyörűen kóstolgathatták, gyertyafény mellett a szexádi vörösbort.